Szeretettel köszöntöm Önöket az Idősek Világnapi alkalmából megrendezett ünnepségünkön. Már hagyományjá vált, hogy évente egy alkalommal összejövünk azért, hogy kifejezzük hálánkat, tiszteletünket, megbecsülésünket és szeretetünket azok iránt, akik hosszú, munkában eltöltött évek után köztünk töltik megérdemelt nyugdíjas éveiket. A mai napon is egy számukra kedvelt műfajjal, a nótával készültünk. Hogyan kezdték a pályafutásukat? Hát kérem tisztelettel, én Nóla István vagyok, Törökszent Miklósról érkeztem. Hát a pályafutásom az enyém úgy kezdődött, hogy egy nótaversenyen döntős résztvevő voltam, és azóta járjuk az országot, és ilyen sikerrel, mint amit itt kaptunk. Nagyon örülünk neki, hogy egy ilyen kedves és barátságos településre jöhettünk az Idősek Világnapi alkalmából. Sorba jönnek ezek az ünnepségek, mert tegnap előtt más városban voltunk, mert ma is voltunk, már még egy városban, úgyhogy úgy érkeztünk ide, és együtt vagyunk a zenekarral már több éve, és velük együtt járjuk az országot. Tessék, kérdezni. És miért pont ezt a műfajt választották? Hát kérem tisztelettel, én azt hiszem, hogy a koromnál fogom, mert 69 éves vagyok, én ebben nőttem föl, én magam is 7 évig tanultam hegedülni, úgyhogy az adódtak az alapok és a műfaj. Voltam prímás is egy pár évig, csak aztán baleset ért, és csuklótörés miatt nem tudtam ezt folytatni, azóta énekelek. Több-kevesebb sikerrel. Milyen alkalmakkor szoktak fellépni? Meg gondolom, nem csak az Idősek Napja az, ami ebbe beletartozik. Ez januártól folyamatos. Mondhatom, hogy minden héten van fellépésünk. Az ország minden részéről. Meghívás egészen Sopronig, egészen Nyíregyházig. Mindenütt járjuk ezzel a csapattal az országot. És hogyan tudják így összeegyeztetni a próbákat? Már elég nagy létszámú a csoport. Igen, igen. Hát igen, ez egy kicsit problémás, de azért a szél érdekében megteszünk mindent, és az egész csapat azon van, hogy ilyen jó összeállított műsort tudjunk adni, mert végső fokon nekünk most az a feladatunk, hogy a magyar nóta megmaradásáért küzdjünk, mert ahogy tudjuk, hogy a televíziók egyes csatornái szinte láthatatlanok ez a műfaj. Egyedül a Nóta TV és a Muzsika TV, ami ezzel foglalkozik. De mink élő zenével, tehát nem CD-ről énekelünk, élő zenével, ez értékesebb számunkra is, és azt hiszem, hogy a közönségnek is, hogy megőrizzük ezt a magyar nótának az emlékét és a színvonalát. Köszönöm szépen, és további sok sikert. Köszönöm szépen. Hogyan kezdte a pályafutását? Hát tulajdonképpen én születésemtől fogva énekelek. Azt mondja az édesanyám, hogy hamarabb tudtam énekelni, mint járni, és hát ez az egész életemen végig kísért. Az, hogy idáig jutottam, hogy magyar nót énekes lettem, ez 20 évvel ezelőtt, illetve 21 évvel ezelőtt történt. Szolnokon volt egy tehetségkutató verseny, ahová a férjem nevezett be, és a harmadik díjat nyertem. Azután kezdtem hangképzés, zeneelméletet és stílust tanulni, 92-ben pedig az OSK-nál működési engedélyt szereztem. A csapattal együtt vettek valamilyen versenyen részt, vagy csak ön volt egyedül? Én voltam egyedül, szóló énekesként vizsgáztam. Egyébként a Danton Művészeti Közhasznú Egyesülettől vagyunk Szolnokról. Az egyesületet 2001-ben alapítottuk az élő zenéért, és nagyon-nagyon sok jótékony célú rendezvényt szerveztünk, már többek között 5,2 millió forintot énekeltünk össze a szolnoki Hetényi Géza Kórház gyermekintenzív osztályára vettünk egy lélegeztetőgépet. Rendben, köszönöm szépen, és további sok sikert meg a fellépésekhez. Köszönjük szépen! A műsor előtt azonban felkérném Várai Róbert polgármester urat az idősek köszöntésére. Jó estét kívánok!
Kedves ünnepeltek, tisztelt vendégeink! Október 1-e az idősek világnapja. Ebből az alkalomból köszöntjük mindazokat az embereket, akik hosszú élet munkáját, tapasztalatait tudják maguk mögött. Sütő András gondolatát idézem. Önmagát becsüli meg minden nemzedék azáltal, hogy tudomásul veszi, a világ nem vele kezdődött. A mi világunk önökkel, apáink, nagyapáink életével, munkásságával kezdődött. Önök építették számunkra azt a jelent, amelyben a mi generációnk egy újabb nemzedék jövőjét alapozhatja meg. Mindennapi munkánkhoz az elődök példáiból meríthetünk erőt, hitet és bátorságot. Sokan mondják az idősek közül, hogy megették már a kenyerük javát. Én ezt úgy gondolom, megtették, amit várt tőlük a család, a nemzet, és most már a pihenés éveit töltik. Aktívan és passzívan, anyai gondokkal, gyengülő egészséggel, a gyerekek, unokák nyújtotta örömökkel, borúval, derűvel morzsolják lassú bodó tempójú napjaikat. Mi mindnyájan, akik ma jelen vagyunk ezen az ünnepségen, kívánjuk önöknek, hogy a több évtizede kiválasztott úton haladjanak tovább jó egészségben. Köszönöm, hogy meghallgattak. Vendégünk búcsút int az Ősz a nyára című nóta műsorával Murányiné Bodnár Mária és Olá István. A művészeket négy fős cigányzenekar kíséri. Prímás, Seres Géza, Brácsánál Rácz Benedek, Cimbalomnál Kovács Sándor, Gőgőnél Szabó Kálmán. Kérem, fogadják őket sok szeretettel. Kívánok mindenkinek, polgármester úr, kedves ünnepeltek, nagy tisztelettel és barátsággal köszöntünk mindenkit ezen a csodálatos napon. 200 kilométerről jöttünk el önökhöz, de nagyon-nagyon jó szívvel és nagy örömmel tettük. Bármerre járunk az országba, mindig velünk együtt énekel a közönség. És azt kérem a kedves mindannyiuktól, hogy tegyék ezt önök is, ha ismerős nótát énekelünk, akkor tessenek egész nyugodtan bekapcsolódni.
erre szaladt fecskefészen. Fecske madár sírva nézve, megújtált a múlt nyáron, nem hagytál el, mint apám.
tessenek mondani, el szabad mondani egy viccet. Ugye azt mondtam, hogy éljen a banda. Erről ők szokták kérdezni, hogy de miből? Mert ugyanis az egyik alkalommal ilyen műsorban voltak, mint a mai is, és hát az anyagiakra kerül a sor, osztozkodnak a pénzen. Azt mondja a bőgős, hát nekem nem jár. Járni jár, csak nem jut. Úgyhogy nehogy így járjál, Kálmánkám. Így járjál. És most fogadják szeretettel énekestársamat, Olá István! Visszaadottad a szívemet, nem ösmertem rám. Összetépted, összetörted, kínosztod a lábemet. Tisztelettel köszöntöm én is valamennyiüket, hogy a kolléganő mondta, 200 métert utaztunk, hogy itt lessünk önöknél. 200 kilométer. Mit mond kilométer? Jaj, meleg van, meleg van. Na kérem tisztelte, tényleg olyan boldogan jöttünk ide, mert és nagy izgalommal, és hoztam én is egy nagy nótacsokrot, és szeretném átnyújtani önöknek, és elárulok egy titkot, hogy mi lesz a nótacsokor első nótája. Címe ott, ahol zúg az a négy folyó. Most a rónák nyár tüzében ring a déli bár. Tüzek gyullak, vakít a fény, ángolom jár. Dombok ormain érik már a bor, valamennyi vén a tászba, mennyasszony csokor. Zöld arany a pázsit sejme, messzi bérszem, halkon felső, a tár rogató.
ott, ahol kiömlött annyi drága fény. Ezred évről mond mesét a szél. Bóga kürt az ősi várkokán, honnét áll a harigitán. Székelyföldre szállnak fellegel, kigyúlnak a magyar tüzet, ülvadó szemmel. Még az égen nincs, had a kutya jár, a legendák hősök ezére, Kolozsváron piros, fehér, zöld a lobogó. Ott, ahol szól, azon nyílt. Ott, ahol szemben nyílt. Ott, ahol kijönlök annyi drága fény. Ezred évről mond mesét a szél. Bóga kürt az ősi várfogán.
én édes kicsi párom, hasonlít a gyárlom. Én pedig a nótás kedvű, drága jó hoztad a boldogságot, a szerelmet nékem. Te lettél az én tavaszom, s virágom a réten. Régi nóta a hegedűn, szívem dobban. Egymásra se nézve, de szívünkben él belül a régi szép emlékül. Egy-egy könycsepp legördül a bámatos ország. Könnyes szemmel élünk a világban. Miért nem szabad azt szeretni, aki kedves nékül? Miért kell titkon a lelkünkben másért elégnünk? Megkérem én a jó Isten, hogy beszéljen e vélem. Mert így ketté vágott szívvel nem élek. Kérem én a jó Isten, hogy beszéljen e vélem. Mert így ketté vágott szívvel nem élet az élet. Nagyon szépen köszönjük. Valamit el kell, hogy mondjak. Az első nótát, ezt a galambszívet örököltem, ezt azért énekeltem, mert én most vagyok 69 éves. Köszönöm szépen. Édesanyám még tegnap előtt ünnepelt a 98. évét. Köszönöm szépen. És ő is nagy nótás lány volt annak idején, még most is egyébként, ilyen fekete haja van, SMS-ezik, tök jó. Szellemileg 120%-on van, magasabban, mint a fia. Nagyon szépen köszönjük, és akkor most engedjék meg, hogy nagyon szép magyar nóták után egy csárdással folytassuk ezt a mai programot. Szodar lőre, te sa vagyok lőre. Nesztél volna
lesz téolva a fekete tőt. Húzzátok cigányok, estétől reggel, zsörtől a boltól, a szép lánytól, állottól elvon. Húzzátok cigányok, estétől reggel, zsörtől a boltól, a szép lánytól, állottól elvon. Hova megyek, hova megyek, a barcsaimban. Ránézek, a ránézek, az első mozsikás. Húzzátok, cigányok, estétől reggelig, sejtel a bortól, a szép lánytól, állatom elég. Húzzátok, cigányok, ha megtanultátok, a szívemből a bánatot. A bánatok, én úgy kárgyátok. Nagyon köszönjük! Szavarok annyira, mert még nagyon sok voltam van. Talán majd egy nap. Ez egy őszinte vallomás lesz. Tetszik tudni azért, mert már koros vagyok, és nem vallom őket, és azért, hogy egy közelebb. Ez egy őszinte vallomás lesz. Akkor kezdjük el. Talán majd egy napon elmondom te nékel, hogy szeretlek, szeretlek halálosan tél. Talán majd a csókos szádon, aztán mind örökre, ott maradok nálad. Oly boldogok voltunk, olyan szépen éltünk, még a pacsirtodal sem hiányzott nélkül. Az emberek szinte irigyeltek minket az egész megyében. Fene fész szemem fénye, nincs mindennek végre, a diál csábító. Ez álmok nélkül. Nem mondok le rólad kökény szempárról, ha te visszajöttél, a mai napig várok. De nem tépek virágok bimbó fakadáskor. Nyílhat már felőle. No de szemem fénye, nincs mindennek vége. És szemem fénye, nincs mindennek vége. Ott áll csábító, állja meg azt.
az az asszony, akitől csak simogatál. Egy mégis te vagy az az asszony, akinek én oly keveset adtam. Te vagy az a fénylő csillag, amely mindig ott ragyog az sokszor sírtál, én meg csak a világon éltem. Jól tudtam, hogy egy jó szava elég lesz, hogy megbocsájj a fél. Lehajtom most a fejemet, anekdóta, mikor egy kicsit úgy maxosabban érek haza esténként, és az az, hogy ha beenged, akkor én mindig elénekelem neki ezt a csodálatos dalt, térben állva, és akkor ilyen nótás család vagyunk, asszony is, és ő dallal válaszol. Hoppá! Tudják, mit énekel? Az, hogy nem tudom az életemet, hol rontottam én gyógyítgatom a szívemet, a cigány szemében, elhúzatom a halkan, you
percre, miért kell annyit várni? Miért kell a te ablakodnál álmodozva járni? Az orgon a világ szását, jaj, de búsan nézve. Másnak jutnak boldog évek, így meg csak egy percet kérlek. Amit egykor megálmodtam, régen. Egyetlen egy boldog percén, jaj, de messzen tettem. Te miattad boldog talán, földön futó lettem. De mégis azt a boldog percet százszor mégis azt a boldog percet százszor visszatér. Ha még egyszer megcsókolnál, ha még egyszer az megcsókolnál, nem bánnál, ha megásnál a sír. Nagyon szépen köszönjük, kiváló zenekarunk! Oly drágám, Istenem, ezért érdemes lett volna még 400 kilométert utazni, ezért a kedvességért, amit mi itt kaptunk. Most engedjék meg, hogy egy másik komoly nótát énekeljek, mert ilyen komoly embernek illik csak komoly nótákat énekelni. Ez a föld a hazám, itt él az apám, itt a nyitott lótaszóra, drága jó anyám. Ez a föld, ez a táj, drága hűvorám, elkísér egy életem a nagy világon. Szülőfalú emlékek ül szívembe, felette renk a méla volt sugár. Szülőfalú akász virágos tájó, a kis harag te rólad énekel. Szülőfalú, te egyetlen, te drága, gilindalom, te ringas ettől el. Gyönyörű a világ, bármi szél,
többet ír a kis falomból, egy számorga él. Csodaszép a világ, mennyi pompa fél. A házszombos kis falom, nem adnak érte. Településért, és így legyen még sokáig ilyen erőben, egészségben. Csak egy bajot látok itt önöknél, mert vagy a napsugár sugárzásától őszülnek a fejek, úgy látom, hogy egyre jobban vagy, vagy festik ezt a frizurát? Hajas a száma ennek, 4-27. Na, hát akkor ezeknek a gyönyörű őszhajú asszonyoknak énekelek egy szép dalt. A címe, na mi az a címe? Nem? Van egy szőke asszony. Érd el a lábát, érd el a lábát.
Yeah.
gyöngyös bokrékája. Köszönjük! Folytassuk azzal, hogy Rámás csizmát visel a babám, szeret és ő engem igazán. Rámás csizmát visel a babám, szeret és ő engem igazán. A Rámás csizma
Sikerül a másiknak nem, a sors olykor
Thank you.
Hát szép estét kívánok valamennyiüknek. Ahogy én elfigyelem, itt mindannyian mennyire szerelmesek vagyunk, és akkor most hát ilyen szerelmes nótákat énekeljünk szerintem továbbra is. Azt mondja, hogy címe Maga az első bűnös asszony. Ismerjük ugye valamennyien. Csaci. Nem felejtem el sohasem az a szép idő, mikor kimondtam az igent az oltár előtt. Nem volt nálam boldogabb a földön, két szememben ott égett a tűz. Hová szállt az örökön örökké, ami minket még egymáshoz fűz. Maga az első bűnös asszony, akit sosem felejtek el. Szívemre ráborult az alkohol, hiába minden válni kell. Magának mindent megbocsátott, azt is, hogy egyszer elhagyott. Maga az első bűnös asszony, akit feledni nem tudom. Ne hullajtson értem soha búcsú könnyeket, vallja be hát őszintén, hogy sosem szeretett. Legalább most ne hazudjon nékem, legyen egyszer én hozzám is jó. Hallja be hát, amitől úgy féltem, sebezzen meg az utolsó szó. Maga az első bűnös asszony, akit sosem felejtek el. Szívemre ráborult az alkohol, hiába minden válni kell. Magának mindent megbocsátott, azt is, hogy egyszer elhagyott. Maga az első bűnös asszony, akit felelni nem tudott. Csillogó szép, csodás világ, búcsú nélkül megyek tovább. Sose volt jó a búcsú szó, s mire való a könnyes vár. Halkan csendben megyek elé, ennyi színes csodás remél. Soha velem a szerelem, s üzen nekem, hogy nincs már fél. Fizetek végül, volt egy feketén, és egy életem, amit elrontottam én. Sietek végül, nincs már sok idő, álva éjszaka, akit vártam, értem jön. Holnap talán már egy másik kőjúr
jön majd én felé. És az égi kávéház teraszán, így dalolok én. Fizetek főúr, volt ezer remény, és egy életet, amit elmondottam én. Ifjúságom, te csodás remény, ezt a kis dalt dúdolom én. Sose volt kép nekem az ég, s a szívem rég már nem enyém. Fizetek, főúr, volt egy feketén, és egy életet, amit elrontottam én. Sietek, főúr, nincs már sok idő, bár ma éjszaka, akit vártam, értem jön. Holnap talán már egy másik főúr jön majd én felé. És az égi kávéház te leszáll, így dalolok én. Fizetek, főúr, és egy életem, amit elrontottam én. Köszönjük szépen! Milyen igazak ezek a dolgok, Gyuri, milyen igazak. Még egy szép notát, még egy eszembe. Adj, Uram Isten. Sok idegen földet bolyongtam be én, messzi hegyek völgye kerültek elém. De minden árván jártam a határ, és a zene szárnyán lelkem hazaszáll. Adj, Uram Isten, dús arany talál, hozzon a dúnyár gazdag aratár, kapjon esőt a határ, virágot a rét. Menjen újra a madár út, mint túl a horét. Adj, Uram Isten, erős nevűjön, harmatos rónán gazdag legyen, legyen boldog a szívű, mint valahogy. És legyen kék felettünk, újra még az ég. Itthon vagyok újra, hazatértem én, elnézek az égre, ragyog rám a fény, ragyog rám az áldott aranynak sugár, újra visszaszállott a dalos madár. Adj, Uram Isten, dús aranytól, hozzon az új gazdag aratát, kapjon esőt
Nagyon szépen köszönjük, hogy itt lehetünk, és engedjék meg, hogy még egy csárdással én, és akkor a kolléga... Ajajajajajajajaj, álljon meg a menet! Álljon meg a menet! Megígértem a székely himnuszt, hogyha elénekeljük. Gézával. Totár is törögből.